Tértvédő sisak, mellpáncél, meg nyakvédő, meg jégkorongbot. Öltözék tekintetében nem különböztek a gyerekek a felnőtt hokisoktól, a különböző védőfelszereléseknek köszönhetően impozáns látványt nyújtottak a legkisebbek a jégen. Baján már a 4. éve rendeznek tornát a szupermini korosztály számára, idén a hazai csapat mellett a veszprémi jéglovagok, a jászberényi fókák és a pólus pingvinek jöttek el. A Magyar Jégkorong Szövetség szervezésében zajló bajnokságban hivatalosan nem számolják a gólokat, nem tartják nyilván a végeredményt sem. Persze a gyerekek egymás között napra készek a lőtt és kapott gólokat illetően. Nagyon jó is, a 12-ből 2-t én jutottam be. A 18 perces mérkőzéseken az edzők sorokat cseréltek, egy csapatban egyszerre 3 játékos volt a jégen. Eredménykényszer nélkül, de hatalmas lelkesedéssel harcoltak a fiatalok, ami nem csak a szakemberek, hanem a szülők és szurkolók tetszését is elnyerte. Baján már 5 éve foglalkoznak a jégkorong oktatással, egyre nagyobb siker kíséretében. Igen, most már 3 korosztályban sikerült a Magyar Jégkorong Szövetség égisze alatt csapatot versenyeztetnünk. Most van felfejlődve ez a játék Baján, úgy érzem, hogy azután a 4-5 éves munka után tudtunk az egyetemes magyar jégkorongnak is már játékost adni Bajáról. Így tehát van követendő példa a fiatalok előtt, a tehetségesebbek és kitartóbbak számára van lehetőség a továbblépésre. Ráadásul a klubnál nem csak a téli időszakra számolnak a fiatalokkal, tavasztól őszig a hokit a görkorcsolya és a görhoki váltja fel.